Jó napot kívánok, kedves nézőink! Ez az Újságíró Szövetség külpolitikai félórája. Ebből ígérem, a külpolitikus Szent Iványi István lesz, a volt külügyi államtitkár, európai parlamenti képviselő, nagykövet, és így tovább, és én lennék az újságíróféle, Benda Lászlónak hívnak. Nos, kezdjük egy ilyen háttérbeszélgetést óhatatlanul azzal, hogy hát immáron 10 hónapja benne vagyunk abban az érában, amire azt szokták mondani, hogy fölbojdult a bolygó. Tehát Trump visszatérésével a Fehérházba és második elnöki pályafutásával vagy beiktatásával erősen kiforgatta sarkaiból a világot, úgy érzem. Hát, nem csak te érzed úgy, hanem ez az általános közérzet. Ja, bocsánat, tegeződünk a régi ismerettségünkre való tekintettel. Ja, igen, ezt nem bocsátottam előre, köszönöm. Tehát nem csak te érzed úgy, hanem gyakorlatilag ez az általános vélemény az ő működéséről. Voltak tapasztalataik már az előző elnöki ciklusával kapcsolatban is, de az az igazság, hogy messze felülmúltak a második ciklus az elsőben tapasztaltakat. Tehát most sokkal szeszélyesebben politizál, sokkal kiszámíthatatlanabbul. Pedig akkor is be- és kiszámíthatatlannak mondtuk. Így van, de erre még rá tudott tenni. Tehát a meglepetést éppen ez okozta. Tehát mindenki arra számított, hogy ez sok változást fog előidézni, de arra nem gondoltak, hogy ez ilyen jelentős lesz, mint ami megtörtént. Ugye ami a legjelentősebb ebben az, hogy nem tesz igazából különbséget a szövetségesek és az ellenségek között, tehát a szövetségesek sem kaptak kedvezőbb elbánást. Ja, most a vámháború. Például a vámok tekintetében. Nem csak erre gondolok, hanem arra is, hogy a legfontosabb szövetségesi együttműködési formák, mint például a NATO, vagy az amerikai-japán, amerikai-dél-koreai megállapodásokat mindegy kicsit kétségbe vontak. Srófolta a tarifákat Kínával is, a világ másik legnagyobb gazdasági hatalmával. Erre lehetett számítani. Ugye azt előre megígérte, hogy Kína az ellenség lesz, az lesz az első számú célpont, ez be is következett. Persze ez még nem annyira, mint amennyire gondoltuk, mert ebben is vannak hullámzások. De még mekkora? Hát szó volt róla, hogy a közeljövőben, ezt áttételesen értelmezem, kétszer is találkozhat személyesen Xi Jinping kínai elnök pártfőtitkárral. Aztán az első, lehet, hogy a találkozó létrejön majd Dél-Koreában, igen, az Ázsiai Csendes-óceáni Gazdasági Fórumon, de már ott is visszakozott, hogy hát a jelenlegi kínai ellenintézkedések miatt ő kételkedik abban, hogy személyesen találkozni fog, illetve elkezdték volna előkészíteni Trump jövő évi kínai látogatását. Igen, tehát ezek a nagy ciklusok benne vannak, hogy volt már 145%-os vám, aztán lehet 35%-os, most megint 100%-nál tartunk. Plusz 100%, 110, ha jól emlékszem, vagy 130 így. A kínaiakkal szemben. Igen, de 100%-ra emeli föl november 1-től. Minden vámtétel. Ugye a kínaiak is persze, ők voltak az egyetlenek, akik nagyon komolyan szembeszálltak. Ők is rófolták fölfelé a tarifáikat. Tehát ők elsősorban egy eszközzel rendelkeznek, ami nagyon érzékeny érinti az Egyesült Államokat, ez a ritka földfémek. Igen, de ennek ők a legnagyobb termelői, kitermelői és feldolgozói. Így van. Ők ugyanis Afrikában is és Chilében is szereztek nagyon komoly kitermelési lehetőségeket, amiket ők otthon dolgoznak föl. Most a földolgozásra itt az a probléma, mert máshol is van ilyen, csak ezek meglehetősen környezetszennyező dolgok. Na most emiatt van ezzel gond, hogy Európában, sőt Amerikában is ezt elég nehéz emiatt megcsinálni. Bár Trump kísérletezik most Alaszkában valami hasonló Tehát akcióval. lakott területtől távol szeretnék megvalósítani, mert arra van esély, vagy akkor az kevésbé érinti a lakosságot, de általában nehéz helyet találni rá. Tehát nem az a fő probléma, hogy nincs, bár nincs is elég, de azért vannak lelőhelyek, nekünk is vannak ilyen, mármint Európában. Ugye ott van Grönland. Tudjuk, nehezen kitermelhető, de nagyon gazdag ritka földfémekben, de az egész északi terület, Norvégia, Svédország is, csak a földolgozással van komoly gond. Ha már említetted a szövetségeseket, Trump igyekszik a NATO-ban fölsrófolni a fegyverkezési kötelezettségeket, illetve megint belengedte azt, amit már a korábbi periódusában is, hogyha nem védik meg magukat ezek a NATO tagországok, hanem Amerikára hagyatkoznak, mert ellazsálták a fegyverkezést, ahogy ő fogalmazott, akkor még akár ki is léphetne a védelmi szervezet. Igen, legutóbb ugye Spanyolországot föl is szólította, hogy lépjen ki, vagy zárják ki, mert hogy Spanyolországban a legjobban elmaradva, ez tény, tehát jelen pillanatban is 1,3%-át. De nagyon sok fontos ország sem teljesített az eddigi 3%-os kötelezettségét.
2%-os, bocsánat, igen. Hát azt most már majdnem mindenki, de valóban nagyon sokáig nagyon fontos. Például Németország is tavaly teljesítette első ízben. Most már a NATO tagállamok többsége, 20-valahány NATO tagállam 32-ből teljesítette ezt. Ugye a háború közelsége miatt azért mindenki meggondolta, hogy érdemes-e lazsálni ezen a téren. Meg ebben azt kell mondjam, hogy Trumpnak kevés dologban, de ebben van pozitív hatása. Tehát ő egy nyomást gyakorolt ténylegesen. Hát olyannyira, hogy azt mondta, hogy ő szívesen ad tovább Ukrajna felé fegyvereket, akkor, amikor a nyugat-európai szövetségesek ezt megvásárolják tőle. Hát, aztán ők azt csinálnak vele, amit akarnak, hiszen ők szolidárisabbak Ukrajnával, mint ahogy Trump a nagy ingadozásai közepette nem egyszer megtette. Igen, hát ugye ott is ingadozik az álláspontja. Tehát itt ez jellemző rá, hogy mindenben kiszámíthatatlan. Tehát egyik nap ezt mondja, másik nap azt mondja. Egyik nap magára hagyja Ukrajnát, most meg arról beszél, hogy Tomahawk rakétákat adna, amit ugye az oroszok is félnek, mert ez a legfejlettebb. Ők pedig már belengedték, hogy erre atomfegyverrel reagálhatnának. Ezt már többször megtette Medvegyev, a korábbi elnök, hát illetve Medvegyev az folyamatosan. Ő a rossz rendőr most. Igen, és ezért ezt nem is veszi senki komolyan. Tehát Medvegyevnek a fenyegetéseit azt belpolitikai felhasználásra szánják, tehát ez meg ijesztgetésre, de már annyiszor megfenyegette Európát nukleáris csapással, hogy ettől már senki nem tart. Azt mondtad, hogy Trump mindenben kiszámíthatatlan. Én egy dologban következetességet véltem felfedezni benne, hogy nagyon átsingózott a Nobel békedíjra, és hol azt mondta, hogy 6 háborúnak vetett véget, hol azt, hogy 7 békét teremtett, volt az is, hogy 10. Na most, hogyha megvakargatjuk ezeket a háborúkat, csak éppen, hogy érintettük az Ukrajna elleni orosz agressziót, ahol szintén béketeremtő, békegalambnak vélte magát, én inkább békeharcosnak nevezném a régi terminológiával, ott az izraeli konfliktus, ahol még Sharm el-Sheikbe is elutazott jó pár más nobilitás társaságában, én nem tenném tűzbe a kezem egy tartós tűzszünetért a Közel-Keleten. Hát tartós tűzszünetért sem, de főleg nem azért, hogy ez az ő 20 pontos béketerve megvalósul teljes egészében. Hol valósulna meg a palesztin állam, kivezetné, számtalan. Mi lesz a Hamasszal? A Hamas lefegyverzése az egy nagyon nagy kérdőjel, stb. Tehát most ugye agyon ünnepli magát, meg a környezetet, de gyakorlatilag ilyen már volt 2. Tehát, hogy tűzszünet és túlcsere. Ebben nincs új dolog, tehát ez már megtörtént. De ez csak részleges volt a korábbi fázisokban. Most is csak részleges, csak az utolsó részlet, de hát volt olyan részleges, amikor 105 túszt engedtek el. Igen. Most csak 20, mert ugye már csak 20 éltek. Tehát én ezt nem tekinteném olyan súlyúnak, de természetesen ez lehet nyitánya egy nagy és átfogó rendezésnek. Ugye a Tony Blair alapítvány kidolgozta Trump számára, mert persze az ő béketerve... Ez az újjáépítési terv. Igen, azt se ő dolgozta ki, tehát az ő béketerve sem az övé, hanem a Tony Blair alapítványai. És Tony Blair lesz valójában, ha ezből bármi megvalósul, ennek a motorja és vezetője. Ugyan elnökként Trump van megnevezve, de hát az nyilvánvaló, hogy ebben nem fog részt. De az érdekes egyébként, hogy egy republikánus amerikai elnök, egy munkáspárti volt brit miniszterelnököt nevez ki erre a posztra. Igen, vagy tol előre. Így van, de azt tudni kell, hogy azért Tony Blairnek a republikánusokhoz nagyon szoros kapcsolata volt. Hát ő Bush elnök, az ifjabb Bush elnökkel közösen indította azt a háborút, iraki kalandot. Így van. Tehát neki nem volt problémája korábban sem a republikánus vezetőkkel, és oda-vissza sem. Tehát majd meglátjuk, hogy ez mennyire lesz tartós. Mindenesetre persze az jó, hogy kiszabadultak a túszok, de azt mi nem tudjuk, hogy valódi tartós békét tud-e teremteni. Ha ezt megteszi, akkor azt mondom, hogy megérdemli a béke Nobel-díjat. Na de hogyha többi ilyen háborús gócpontot nézzük, amit állítólag Trumpnak sikerült békére rábírnia, vagy kizsarolni a békét, hát ott se érzem azt, nem tenném tűzbe a kezem a tartós tűzszünetért. India és Pakisztán között, Tajföld és Kambodzsa határán dörögnek a fegyverek, Etiópia és Egyiptom között sose volt háborús konfliktus, surlódás. A 19. század végén volt egy kisebb konfliktus. Az még Abeszina volt. Igen, így van, és a császárság volt még akkoriban.
Hát nyilván ez nevetséges, hogy azt mondta, hogy ott is van. Egyébként az indiai-pakisztáninál is Módi azt mondta, hogy semmi köze nem volt hozzá, ő már csak a szentesítésnél volt ott, már megállapodtak, és akkor ő oda lépett, hogy ezt ő akarja bejelenteni, meg azt akarja, hogy ez ő legyen. Na most Trump azt is érezhetővé tette, hogy itt már több amerikai elnök Nobel békedíjat kapott, Theodore Roosevelt-től, Woodrow Wilsonon át Obamáig. Ez piszkálta legjobban a csőrét, ami egy megelőlegezett Nobel békedíj volt, lássuk be, mert ő is folytatott a Közel-Kelet térségébe háborút. Hát örökölt, inkább azt mondanám. Így is lehet fogalmazni. De nem sokkal azután robbant ki, vagy éleződött ki, hogy megkapta a Nobel békedíjat Oszlóban. Hát ez a szíriai konfliktus alapvetően, ez valóban 15-ben, amikor megkapta, utána lett nagyon éles. Mint amint beléptek az oroszok, és ezzel aztán föllángult az egész, meg az iszlám állam támadásba lendült. Igen, tehát nem ő lenne az első amerikai, aki ezt megkapja. Nem tudom, hogy hát most semmiképpen nem érdemelte volna még meg, mert semmi olyan teljesítménye nincs. Ugye személyesen ő két dologban benne volt, ezt nem vitathatjuk, vagy két dolgot ő akart. Az orosz-ukrán háborút és ezt a gázait. Ebbe azért ő ügyködött. Tehát ő többször tárgyalt Netanyahuval, meg ugye találkozott Putyinnal is. Tehát ő az orosz-ukrán ott teljesen sikertelen. Hát gyakorlatilag 10 hónap után most sokkal intenzívebbé váltak a harcok Ukrajnában, mint előtte. Idén több mint 2-szer annyi rakétát lőnek ki az oroszok, és dróntámadást hajtanak végre, mint tavaly. Mióta a békeharcos színre lépett és békét teremtett. Tehát... Jó, de az ukránok is viszont válaszolnak, és hogyha Tomahawk rakétákat, támadó rakétákat kapnak, hosszú távú hatékonyságúakat, ez pikánsá teszi. Igen. Jó, akkor térjünk vissza Európába, a békefenntartást, egy békefolyamatot kiveséztük nagyjából. Igen. Ha az európai nagyhatalmakat, az Európai Unió helyzetét nézzük, bizony csikorognak a fogaskerekek a legfontosabb európai országokban. Itt gondolhatok Németországra, ahol nagyon nehezen működik a kormány. Franciaországban hova tovább már azt mondjuk, hogy az eheti kormány, mert Macron elnök a 2012-es beiktatása, ha jól emlékszem, óta a 6. kormányt fogyasztja. Lehet. És most sokat egymás után. Tehát ez most hát volt olyan miniszterelnök, igen, a közelmúltban, aki az esküjét se tudta letenni, összeállított egy kormányt, és már is bizalmatlansági indítvánnyal megdöntötték, és ugyanőt nevezte ki, Le Cornu, korábbi védelmi miniszter. Igen, hát most megint ő úgymond a kinevezett miniszterelnök. Hát Franciaországban a legnehezebb helyzetben, mert azért Franciaországban a gazdaság is rossz állapotban van. Elképesztő az eladósodottsága. Így van. Tehát tulajdonképpen, hogyha szigorú lenne az Európai Unió, akkor velük Maastrichti feltételek. Így van, be kéne vezetni a túlzott deficit eljárást, mert ők már benne vannak ebben, ami ugye ellenünk volt sokáig, és Magyarországot fenyegetik is. És persze Magyarország is veszélyzónában van, de Franciaország egyértelműen ott lenne, de hát ugye erre mondta azt Juncker egy korábbi alkalommal, amikor már szintén közelítették. Az Európai Bizottság korábbi luxemburgi elnöke. Így van. Azt mondta, hogy Franciaország az Franciaország. Tehát amikor számon kérték, hogy miért nem vezetik be a túlzott deficit eljárást, azért Franciaország mégiscsak az... Mindenki egyenlő, de van, aki egyenlő. Hát ez az Európai Unióra is jellemző. Ez igaz. Németország és Franciaország a két motorja az egész európai együttműködésnek. Épp ezért nagyon nagy baj jelenleg, hogy mind a két ország rossz állapotban van, Franciaország különösen, hát kormányozhatatlan gyakorlatilag. Ugye de Gaulle-nak volt az a bombója, hogy egy olyan országot, amelynek 200 féle sajtja van, azt nem lehet kormányozni. Hát a franciák erre hajlamosak, ugye a politikai tér az teljesen három egyenlő részre oszlik. A tavaly nyári választások óta a baloldal nyerte meg a választást, de kormányképtelen, a közép, a Macron-féle pártszövetség az úgy, ahogy átevickélt egy pár válságon, és ott a szélső jobb, ami feni magát már a következő választásokra, és ez a két szélsőség, ha fogalmazhatok így, bármikor meg tud szavazni egy bizalmatlansági indítványt a mindenkori kormánnyal és szemben. Mindegyiket meg tudja buktatni, mert ugye most a nagy tét az, hogy lesz-e költségvetése Franciaországnak jövő évre, és egyelőre semmi jelen. Az is külön pikantéria, hogy miközben Franciaországnak, ha jól emlékszem, Olaszországot és Görögországot követően a legnagyobb az államadóssága. Igen. Olaszországban meglepő módon egy volt posztfasiszta politikusból lett most inkább jobb középpolitikusnak nevezett Giorgia Meloni, viszonylag stabil kormányzást vezetett be, és meglehetősen ügyesen lavíroz a brüsszeli vizeken is. Hát szerintem főleg külpolitikában nagyon jól lavíroz,
és hát ő most abszolút a mainstreamhez csatlakozik, tehát nagyon nagy meglepetés mindenki számára, mert ő teljes egészében a brüsszeli mainstreammel működik együtt. Belpolitikát sokan bírálják, Olaszországon belül is, de az tény, hogy meglepően stabilnak bizonyul. És a helyhatósági választásokon is most úgy látszott, hogy nem rendült meg. Annak ellenére, hogy Olaszország sincs nagyon jó állapotban, működik az ország. Tehát nem omlott össze, méghozzá nagyon veszélyes koalíciós partnerei vannak, mert ugye Salvini ez egy riválisa. A Liga, az Északi Liga. És a Berlusconi-féle párt sem egy olyan stabil szövetséges. Hát erről van szó. És így most már harmadik éve kormányos stabilan. Tehát ő az egy kész csoda, és sokan ebben reménykednek, hogy ha Le Pen venné át az irányítást Franciaországba 2 év múlva, akkor esetleg vele is megtörténne ez. Ő is elindult közép felé, az az igazság. Tehát ma már nem olyan semmiképpen nem olyan szélsőséges, mint az édesapja, aki antiszemita volt, meg erősebben, tehát rasszista módon bevándorló ellenes. Le Pen is bevándorló ellenes, de nem rasszista fennhangokkal, tehát nem azt állítja, hogy ezek alacsonyabb rendű emberek, hanem azt állítja csak, hogy a Franciaország megtelt, ezt túl sok nehezen tudjuk elfogadni. Tehát ez egy reménység, hogyha még ha ő is győz, mert van esélye, 2 év az elnökválasztásokon győz, akkor Melonihoz hasonló pályát futhat be. Akkor menjünk még szűkebb környezetünkbe át, visegrádi 4-ek. Lengyelországban is pikáns társbérlet alakul ki, újfent. Hát volt is. Igen, azért mondom, hogy újfent, egy jobboldali elnök, egy mondjuk úgy jobb-közép, vagy egy széles skálájú, széles koalícióval kénytelen együttműködni, vagy azt piszkálni. Jó, az orosz ellenességben egyetértenek, de aztán elég sok minden másban nem. A szlovák kormány álláspontja az meglehetősen híg, de közel áll a budapesti kormányéhoz. És most Csehországban választáson győzött Andrej Babiš, egy volt cseh-szlovák politikus, nem Baki, mert szlovák származású, de volt már cseh miniszterelnök, akinek szintén egy nagyon faramúci koalícióra kell támaszkodnia. Hát bizony, nagyon faramúci. Ugye az egyik oldal az egy teljesen euroszkeptikus társaság. Érdekes módon SZDSZ-nek hívják, de egy erősen jobboldali párt. Hát szélső jobboldalnak is nevezni. Hát ők népszavazást akarnak a NATO és a EU tagságról. És nagyon élesen bevándorló ellenesek, miközben egy japán származású főnökük van. Okamura Takeo. Igen. Igen, ez így van. És a motorosok pártja. És szóval a másik oldal a motorosok, azok pedig környezetvédelem ellenesek, tehát ők gyakorlatilag minden, ami környezetvédelmi korlátozást életbe léptetett az EU, ők meg azt támadják nagyon keményen. Igen, a biciklisávok eltörlésétől kezdve számos olyan vitát kiváltó meg az autókra vonatkozó környezetvédelmi előírások eltörlését akarják. Tehát nem lesz könnyű dolga a Babišnak sem. Egyébként Szlovákiában is az a helyzet, hogy Fico az közel áll Orbánhoz, de hogy végül mégis legtöbbször nem úgy dönt, mint Orbán, annak az az oka, hogy is egy sokszor egyedül marad Orbán a vétóival, és Fico pedig legtöbbször átalakul. Ez történt. Igen, ugyanis neki van egy olyan koalíciós partnere, ugye a Pellegrini, aki eredetileg az ő pártjából lépett ki, akik aláírattak egy olyan koalíciós megállapodást, hogy amennyiben a külpolitika megváltozik, akkor ők kilépnek a koalícióból. Tehát ez van egy kényszere a külpolitikának. Azt én jól értem, de minthogyha Petr Pavel cseh elnök is azt mondta volna, hogy ő nem hagy majd jóvá Prágában egy olyan koalíciót, amibe euroszkeptikusokat vagy NATO ellenes erőket vonnak be. Hát pedig most úgy néz ki, hogy az SZDSZ koalíciós partnere lesz Babišnak, az ANO-nak. Anélkül nem tudnak kormányt alakítani. Tehát egy párt nem elég, neki 2 párt kell ahhoz, hogy koalíciót tudjon, hogy kormányra tudjon. Megnyerte ugyan a választásokat, de kisebbségben, úgyhogy 30%-ot kapott, rákényszerül a kormány koalícióra. Méghozzá nem is egy, hanem 2. Ugye igen. Akkor lenne csak egy párt, hogyha az előző párt koalícióval kötne, de hát ezt kölcsönösen kizárták. Tehát a Fiala-féle társaság és ők kizárták azt, hogy ők egy koalícióba lépjenek, tehát kénytelen emiatt többen nincs más választása, mert közben kiestek a többi pártok. Tehát gyakorlatilag neki nem maradt más a hatalomra akar kerülni, mint az SZDSZ és mármint ez a szélsőséges SZDSZ. Igen, hát a baloldaliak nem jutottak el az 5%-os küszöbig sem. A baloldali párt az picivel lemaradt, 4,9. Elég volt című párt, vagy elcsenevben szerepel. Mi lesz akkor a visegrádi 4-ekkel, hogy szolidan megismételjem a kérdésemet? Hát ugye Orbán Viktor nagyon bizakodó, ő azt mondja, hogy most aztán Lengyelországban is változás lesz hamarosan. Hát Lengyelországban 2027-ben lesz a következő választás, tehát azért az nem holnap lesz.
Ő abban reménykedik, hogy akkor aztán teljesen helyreállhat, de már elnöki szinten úgy gondolja, hogy helyreállhat. De elnöki szinten ott van az, amit említettél az előbb, a Petr Pavel, aki mind a lengyel, mind a magyar elnökkel szemben meglehetősen szkeptikus, és nem hiszem, hogy olyan nagyon részese lenne bármilyen kezdeményezésnek. Tehát én azt vélem, hogy amennyiben Magyarországon nem lesz változás a választásokon, akkor ez továbbra is tetszhalott lesz. Jelenleg Magyarország a Visegrádi négyek elnöke. Hallottál bármit is, vagy bármi történt volna? Július 1 óta, lassan már majdnem fél éve. Na oké, azért a magyar diplomáciára a beszélgetésünk végén térjünk vissza. Hogy néz ki az Európai Unió bővítése? Ezt azért is teszem fel ezt a kérdést, mert Balkán specialista is vagy. Igen, tekintettel arra, hogy Szlovéniában voltál nagykövet többek között. Orbán pedig azzal kacérkodik, miközben valahogy tető alá hozta ezt a Patrióták Európáért pártszövetséget, hogy ezen a téren, hogyha a balkáni bővítés folytatódna, akkor további szövetségesekre tehetne szert, akár Vučić szerb elnök, akár Milorad Dodik, ki tudja, mi lesz vele, vagy ezzel a boszniai szerb köztársasággal, ami önállóságra törekszik állítólag. És aztán akár Szlovéniában, akár Horvátországban is voltak surlódásai a magyar kormánynak. Hát abszolút voltak. Ugye vannak szövetségesei, Szlovéniában az ellenzéki Janez Janša, de egyelőre nem úgy tűnik, hogy neki nagyon sok esélye lenne. Janez Jansának van egy stabil 20-25%-a, az megvan, viszont nem nagyon tud kitörni. Tehát van egy üvegplafon, ami nem nagyon tud most már átmenni. Az legutóbbi választás, ugye akkor még ő volt a miniszterelnök, akkor az ellenzéknek az volt a fő szlogenje, hogy nem akarunk urbanizációt, tehát urbanizálódást. Tehát ott azért nem jók az esélyek. Hát ami a bővítés esélyeit illeti, én úgy gondolom, hogy rövid távon itt balkáni bővítés nem lesz. Hát a NATO bővítés már megtörtént, azzal, hogy nem csak a két fejlett volt jugoszláv tagköztárság, Szlovénia és Horvátország lett tag, hanem Albánia is velük együtt, és Montenegró is. Igen, így van. Így van, tehát az ott megtörtént, az EU bővítésre nincs esély. Hát Szerbia borzasztó állapotban van, fél éve működésképtelen az ország. Tüntetések fokozódnak, folyamatosan Vučić már alkura hajlana, de igen, a tüntetések nem lankadnak. Igen, fél éve folyamatos tömegtüntetések Újvidéken, Belgrádban, tehát az ország lebénult. Egyetemi oktatás gyakorlatilag már nincs. A diákok nincsenek benne az órán. És az egészet az a szikra pattintotta ki, hogy a kínaiak által épített Belgrád-Budapest vasútvonal újvidéki állomásán lezuhant a tető, és maga alá temetett 16 embert, emlékeim szerint. Én 17-re emlékszem, mindegy, igen. Igen. Így van. Tehát... És nem nagyon következtek be számonkérések, a miniszter lemondott, a vasútállomás peronőre, de hát igazi számonkérés nem volt, és ez ellen indultak valójában érdemben a tüntetések, vagy legalábbis az ürügyet ezek ez volt az ürügy, de most már ez nem elég. Hát ugye most már a miniszterelnök is lemondott fél év után, vagy jó, de hát Vučićnak egy másik szövetségese lett az utódja, és már a miniszterelnök elődje, Barnabić asszony is, aki most azt hiszem a képviselőház elnöke, hát ő is már Vučić szövetségese volt. Persze, tehát nyilvánvaló, hát Szerbiában gyakorlatilag egy elnöki hatalom van, és ő nevezi ki a miniszterelnököt, tehát más nem nagyon lehet. Tehát egyetlen országnak lehet valami esélye, és én ezt nem zárom ki, hogy 2030-ig ez bekövetkezik, az Montenegró. Ugye valamit föl kell mutasson az Európai Unió, hogy a hitele megmaradjon a bővítési folyamatnak. Egyetlen olyan ország van a térségben, amelyik annyira eljutott a felkészülésben, és már gyakorlatilag minden fejezetet megnyitottak, bár mindenket le is lehetne zárni, az Montenegró. Nagyon régóta kezdték, 2012-ben, ez már elég hosszú ideje van. Igaz, hogy a szerbek is 2011-ben. Törökökkel 1999 óta, vagy mióta tárgyalnak. Szóval jó, de az teljesen megállt, az 2016-ban teljesen megállt. Tehát én azt gondolom, hogy ez meg fog történni 2030-ig, Montenegró fölvétele. Én más fölvételt nem látok addig. Tehát ugye itt most Magyarországon mindig Ukrajnáról beszélnek, nincs realitás. Ez is érdekes egyébként, azt nem menjünk ebbe mélyen bele, mert annyi időnk marad még, hogy pár percben a magyar külpolitika diadalmenetéről beszélgessünk, hogy hát Ukrajnát és Grúziát emlegették, aztán a Grúziában hatalmon lévő orosz barát párt bejelentett, hogy most egy pár évig nem is akar tárgyalni Brüsszellel, és ott ez ellen indultak jelentős tüntetések. Ukrajna hosszú távú tagsága egyelőre szerintem meglehetősen kérdéses, ezt majd meglátjuk. Ezt majd meglátjuk. És hogy néz ki ez a magyar diplomácia? Mert néha
úgy tűnik, mintha csak megvárnának egy brüsszeli döntést, a brüsszeli bürokraták valami átok döntését vagy összeesküvését, hogy azon módon ez ellenkezőjére tegyenek. Igen, hát ezt hívják troll diplomáciának. Ugye az ember soha nem tudja, amikor figyeli a lépéseket, hogy emögött mi áll. Tehát szakmai inkompetencia, tehát hozzá nem értés, trollkodás, vagy pedig valami más idegen érdek, mert ugye ezt se tudjuk kizárni, valamilyen anyagi érdek, ami idegenekhez köti, de az biztos, hogy a magyar diplomáciát nem a szokásos racionalitás vezeti. Tehát sorra önsorsrontó, de öndestruktív lépéseket tesz, és nem kifelé akar jönni a zsákutcából, amiben bemanőverezte magát, hanem mélyebb, minél mélyebben befelé. Jó, de ilyenkor szokták fölvetni azt, hogy lehet valaki egyszerre 3 király szolgája. Mert hogy Trumpék szemére hányták korábban több-kevesebb vehemenciával, hogy miért ilyen közeli szövetségese Putyinnak, miért ápol olyan jó kapcsolatokat Kínával, és Trump közben meghívta Sharm el-Sheikbe a békeegyezmény vagy tűzszüneti egyezmény aláírására Orbán Viktort, ugyanakkor Putyinnal tagadhatatlanul jó kapcsolatokat ápol, ki tudja miért, és a kínaiakban is nagyon reménykedik, hogyha Brüsszeltől nem érkezik meg az a zseton, ami régóta nem érkezik meg, akkor talán más forrásból tud szerezni. Hát most azt hiszem, hogy Putyin kamarásánál hiába kopogtak. Hát ez az. És a kínaiaknál is. Nekem az a tapasztalatom, még államtitkárként, és amikor tárgyaltuk, hogy a kínaiak ígéretekben nagyon gazdagok és nagyvonalúak, de teljesítésben nem. Ők nem szeretik szórni a pénzt. Tehát nincs olyan, hogy ingyen pénzt kapnak. Hiteleket adnak, és persze. Hosszabb távra terveznek. Tehát miközben szó van erről a Budapest-Belgrád messze el nem készült, és ki tudja, mikor megtérülő vasútvonalról, azt arra építették, hogy a Pireuszi kínai előjogokat ezen a vasúton át tudják tolni Európába. De közben a kínaiak már Olaszországtól kezdve északi kikötőkig, Rotterdamig és Hamburgig is megpróbálják betenni a lábukat a küszöb mögé. Ez pontosan így van, és éppen ezért azt gondolom, hogy ez a Pireus nem lesz olyan fontos. Ugye ez volt az első, amit megvettek Európába, és egy ideig úgy tűnt, hogy ez lesz a fő hub. Ugye ez közel van a Suezhez, tehát azt mondták, hogy Suezből behajóznak hajók, és onnan vonattal minden. De most már mennek tovább, olasz és más kikötők felé, és már nem olyan fontos ez a Pireus sem nekik. Ráadásul kikkel építették ezt meg? Szerbekkel és magyarokkal. Mert ez nem kínai beruházás. Szinte úgy emlegetik, hogy kínai beruházás. Nem, ez egy szerb-magyar beruházás. Ehhez képest az újvidéki pályaudvar tetejének leomlását is a kínaiak nyakába próbálták varni. Hát igen, mert ez kínai beruházás, vagy magyar és szerb beruházás, de a kínaiak csinálják. A mi pénzünkön, kínai hitel, de ezt vaskosan vissza kell fizetni. Ráadásul ez 4,5%-os kamatra megy, nem úgy, mint az Európai Beruházási Bank hitele, amelyek 1,5-2%-osak. Tehát nagyon magas kamatra, tehát ez egy szuper nyereség Kínának, elsősorban az ő érdekeiket szolgálja, másodszorban ki tudja helyezni a hihetetlen devizatartalékait, mert nagyon sok van és nem tud vele mit kezdeni, magas kamatra, harmadrészt a kapacitásokat is kihelyezi. És Kínában egy hatalmas vasútépítési láz volt az elmúlt évtizedekben, és létrejött egy túlkapacitás. Egy nagyon jelentős túlkapacitás, amit a világon most mindenütt próbál. Hát erre építették ki ezt az egyövezetet, egyút programot, ahol kikötőket szereztek. Sri Lanka déli csücskében, Kambodzsába is már nagyon igyekeznek, és így tovább. Hát, tehát hosszabb távon gondolkodnak, mint... Hát a Djiboutiban ma az első területükön kívüli katonai bázis végtérést létrehozták félúton az Indiai-óceán és a Földközi tenger között. Igen, és hát kérdéses, hogy a dél-kínai tengeren létrehozott bázisok azok területen kívüliek vagy belüliek, ők azt mondják. Hát ők saját területüknek nyilvánítják, miközben 6-7 országgal surlódnak, területi vitában állnak. Így van. És nem kis országokkal, Indonéziával, Fülöp-szigetekkel, Vietnámmal, ezek mind 100 millió fölötti, sőt, Indonézia 280 millió fölötti lak. Hát az, hogy én nem tudom, Malajziával is, meg Bruneival is, hát az vakfitty. De most, hogyha a jövő konfliktusairól beszélünk, én csak reménykedni benne, hogy az Európai Unión belül ez lehetetlenség számba megy, az ukrán megoldásba, az orosz agresszió leküzdésébe szintén nem látok rövid távú perspektívát, de hogyha konfliktusokról beszélünk, akkor általában ezt, jó, most nem az afrikai államok közötti törzsi torzsalkodásokra gondolok, hanem Irán környékén, Tajvan tájékán és a dél-kínai tengeren szokták keresgélni.
Pontosan így van. Hát a legforróbb pont szerintem Tajvan. Az látható, hogy a kínaiak nagyon szemet vetettek rá, és folyamatosan gyakorlatoznak. Magukénak tartják azt is, mint a dél-kínai tenger. Igen, pontosan. Miközben a népköztársaságnak egy percig nem volt része, hiszen úgy jött létre, hogy onnan elmenekültek a polgárháború nacionalista vesztesei. Egy utolsó kérdésre maradt időnk, ami egy stratégiai kérdés Magyarország számára. Ez a nafta ellátás, földgáz, kőolaj ellátás, ami hát Ukrajnán keresztül eléggé bonyolultnak látszik, az alternatív vonalak, például Horvátország és Magyarország között is voltak nézeteltérések, hogy mennyire tudjuk kihasználni az ottani kikötőt, hogy jutnak el például Azerbajdzsánból vagy Törökországon keresztül a szállítmányok. Milyen alternatívája van az orosz földgáznak? És kőolajnak? Hát a kőolajnak abszolút van. Ugye ez egy nagy vita, hogy az Adria vezeték ki tudja szolgálni Magyarország, Szlovákiát. A horvátok azt állítják, hogy igen. A magyarok meg azt, hogy egyelőre nem. Ugyanakkor volt 3 kísérlet, amiből 2 sikeres volt, 1 nem, de a horvátok azt mondják, hogy azért, mert a magyarok nem kellő nyomás alá helyezték a saját rendszerüket, valószínűleg azért, hogy ne sikerüljön. Tehát nem... És a MOL és a horvát ENA olajtársaság között is tartósak a konfliktusok. Igen, bár ott az MOL a fő részvényes, 51%-os tulajdonnal, de hát ugye azt meg A MOL elnöke úgy tudom be se utazhat Horvátországba. Hát, sőt, sokáig nemzetközi körözési listán is volt. Tehát én azt gondolom, az olaj az könnyebben megoldható, és a világpiacon van olaj, most alacsony is az ára. És most már cseppfolyósított földgázt is kínálnak az amerikaiak, igaz, hogy drágábban. Igen, hát az drágább, de ugye több lehetőség is van. Egyrészt össze vagyunk, Szlovénia kivételével valamennyi szomszédunkkal össze vagyunk kötve interkonnektorral, tehát gyakorlatilag bárhonnan kaphatjuk, ahol betápláljuk. Ugye LNG nem sok helyen van Horvátországban, de az valóban kapacitása nem elég nekünk, meg a vezeték kapacitása sem. Hát azért Norvégiától Katarig, az Egyesült Államoktól, nem tudom, Azerbajdzsánig. Sokan meg tudták ezt oldani, csehek, mások, akik szintén nem tengerpartiak, osztrákok, tehát én nem látom ezt megoldhatatlanak. Kétségtelenül valószínűleg ez valamivel drágább lenne. Nem gondolom, hogy sokkal drágább lenne. Például a csehek leálltak január 1-től az orosz kőolajvásárlással, és hogyha nem tudom, jártál-e mostanában Csehországba, az üzemanyagárak 30 forinttal átlagosan olcsóbbak, mint nálunk. Jól lehet, ők most már csak Brent olajat szereznek be. Tehát egyáltalán nem igaz az, hogy ettől sokkal drágább lenne. A földgáz kicsit más kérdés, az LNG valóban drágább, mint a szállított, csövön szállított. De hát ugye itt van nekünk ez a déli vezeték, ami Törökországon keresztül megy, amit ők bővíteni akarnak Azerbajdzsán, Türkmenisztán felé, tehát elvileg onnan bőven jöhetne, azon a vezetéken nem csak orosz földgáz jöhet, hanem más is jöhetne. Egyelőre még nincsenek meg a beszerzések. Remélem olajozottnak tartották a beszélgetésünket. Szent Iványi István volt külügyi államtitkárral. Ez a MUOSZ, az Újságíró Szövetség külpolitikai beszélgető műsora volt. Ebből Szent Iványi István volt a külpolitikus, én az újságíróféle. Remélem legközelebb is velünk tartanak. Minden jót!